Bertalan Ágnes, Svetlov Balázs, Az utolsó randevú. További magyar hangok: Pikali Gerda, Solecki Janka, Hamvas Dániel, Morvai Gábor, Vicián Ottó, Téglás Judit, Nádorfi Krisztina, Vas Gábor, Maróti Attila, Kis Anikó, Pálmai Szabolcs, Tóth Szilvia, Sánta Anna Mária, Réti Szilvia, Stern Dániel, Bodrogi Attila, Hubányi György, Andrádi Zsanett, Szkárosi Márk. Magyar szöveg Kis Nóra, vágó Kozma Judit, gyártásvezető Rácz Gabriella, hangmérnök Kovács Gábor, szinkronrendező Kozma Mari. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Mikroszinkron készítette. És csont nélkül. Csak neked, Niki. Érted, bármit, szépségem. Gyere, ünnepeljük meg a győzelmet. Te meg én, kettesben, csak mi. Figyelj csak, az én utolsó kívánságom nem O'Malley lenne ám. Eszméletlen jó játékos meg minden, de én azt kérném, hogy megdughassam Nikit. Nincs igazam, annak legalább lenne értelme. Előbb is eszedbe juthatott volna. Hagyd már, csak hűl. Hogy én erre miért nem gondoltam? Nem késtél le semmiről. Ne, gondolkodj, azt közvetítse a tévé, hogy egy topmodellel akarsz kefélni. És miért ne? Dylan haldoklik. Azt kérhet... Hagyd már be! Most mi van? Dylan! Indulnunk kéne. Csókolom. Tök szexi. Hülye! A marihuánát az agytumor miatt kaptad. Nem az övét szívtuk. Ez saját. Várhattál volna vele, amíg végzünk. Fájdalmaim voltak. Nekünk is. Na gyere, vagy elkésünk. Hol az a gyerek? Jason, egy percre? Ha dugó van, küldj érte helikoptert. 20 perc és adásban vagyunk. Oh, hál' Istennek, már aggódtunk. Jason, én a legnagyobb rajongója Dylan Jameson. Szervusz. Minden rendben? Hát persze. És? Megyünk pecázni? Azt hiszem, A hogy... tereferét halasszuk későbbre, most a sminkessel van egy kis dolgunk. Elnézést. O'Malley. Igen, tudom. Hálás vagyok önnek. Remélem nem fogok neki csalódást okozni. Már hogy okozna? Amióta csak feltűnt a pályán, megőrül magáért. Olyan régóta? Igen, egészen kicsi volt, amikor az apja már meccsekre hurcolta. Tényleg? Még egyszer. Köszönöm. Szívesen. A 16 éves Dylan a pennsylvániai Marcus Hookból érkezett. Mi Philadelphiában, az ottani gyermekkórház onkológiáján találkozhattunk vele először. Kívánságteljesítő alapítványunk boldogan vállalta, hogy teljesíti ennek a fiatalembernek az óhaját. Szóval nem is szaporítanám a szót. Inkább jöjjön Dylan és mondja el, mire vágyik. Dylan? Jó napot! Nehogy baromságot kérj! Mikor jött ez a kívánságteljesítős felajánlás, azt hittem, hogy a srácok csak szórakoznak velem. De nem vicc volt. Én megköszönném mindenkinek, hogy boldoggá akarnak tenni. Tovább.
Most azt kéne mondanom, hogy minden vágyam Jason O'Malley-vel pecázni, de ez nem lenne igaz. Horgászni mindig az édesapámmal jártam, és soha senki, még a kedvenc focistám sem tudja őt helyettesíteni. Plusz végre rájöttem, hogy mi is az, amire valójában vágyom. Az én kívánságom az, hogy eltölthessek egy hétvégét kettesben Nikki Sinclairrel. Micsoda egy alattomos némber! Igyekezni. Hogy ne felökött az a kis ribanc! Ne törődj Elfoglalja vele, az a egész nyomodba kifutót, sem mintha ér. rajta kívül mások Tavaly nem is izgalmas volt, léteznének. de már nem Nekem az. van belőle. Gőzöm sincs, hogy kiszerződtette, de azt tuti, hogy nem én. Persze, mintha Szívem, bármi is nyugodj történhetne már itt a meg. te Oda tudtuk és már a tavalyi beleegyezésed hó, most nélkül, te nem vagy igaz? aztán Isten ilyen Tüntesd el a nézel ki. közelemből, vagy nem állok jót Melletted magam itt. labdába sem rúghat. Mintha rádöntötték volna. Drágám, szerződj le Sasával. Egy 12 éves fiún ezerszer jobban állna ez a ruha. Dögös vagy, tisztára, mint két mosz, lenyűgöző. Hú. De aztán tudod sokkolni az embereket. Igen. Őszinte vagy. Ezt elismerem. Épp mint apád. Anya, egy srácnak elintézték, hogy medvét lőjön. Csak összehoznak Nikivel. Igazad van. Állati fejek, ha ezt nem tudják nyílbeütni. Hogy micsodák? Tudod. Úgy érted, seggfejek, ha nem Igen. hozzák össze? Anya, mondd már ki! Hogy mondom. Legalább egyszer hadd halljam, mielőtt meghalok. Segg! Oh, na végre, és most szeretném magam jól érezni. Ezt nem bírnád ki hazáig? Anya, Komolyan! Ezért le is csukhatnak. csak hogy ez már nem érdekel. Mondd, mit csináljak veled? Temesse, Elég. vagyis hamvasztass el. Befejeznéd? Valamikor beszélnünk kell róla. Rendben. Mit szeretnél? Szexelni egy jót Nikivel. Akarsz egy pofont? Szórd szét a hamvaimat ott, ahol apával pecáztam. Mindjárt elbőgöm magam. Anya, Ne mit haragudj, csinálsz? nem, bocsánat, sajnálom. Mindjárt megölsz minket. Kérsz egy slukkot? Jézusom, a francba. Tüntesd el, dobd már ki, dobd ki, dobd ki, dobd ki, dobd ki. Dobd már ki azt a rohadt cigarettát. Le fognak csukni, le fognak csukni, le fognak csukni. Elintézem. Ne, kérlek, te ne szólj egy szó sem. De a fűről hallgass. Életveszélyesen hajt. Sajnálom. Kérem, szálljon ki a kocsiból. Igazán sajnálom, hogy problémát okoztam. Biztos úr, a marihuánát én szívtam. Ha valakit elő kell állítania, hát az én vagyok. A hölgy nem tehet semmiről. Láttalak a tévében. Te vagy az, aki kívánhat valamit. Igen. A kollégámmal együtt nagyon drukkolunk neked. Kösz. Nem csinálok balhét, de a jövőben ne szívj közterületen marihuánát. Rendben? Megbeszéltük. Jó utat. Köszönjük. Klassz srác. Jó arc volt. Ricsi,
Az igazat mondom. Véletlen volt. Nem az volt. Elhallgass. Egyáltalán nem volt gáz. Mindenki azt hitte, hogy a műsor része. Igen, a mentőről is azt hitték. Nálad akármi megtörténhet. Ricsi, kérlek, drágám, holnap elmegyünk ebédelni. Fantasztikus vagy, imádlak. Rendben, szia! Egek! Bajban vagyok? Ó, nem bajban vagy, hanem kinyírtad magad. Ugyanis a legfelkapottabb New York-i ruhatervező éppen bolykottot szervez ellened. Hadd kérdezzek valamit. Mi olyan vonzó az önpusztításban? Először hozzámentél egy tehetségtelen zenészhez, aki többet volt a Betty Ford klinikán, mint otthon. Mindenki tévedhet. Nem mondd ezt. Havi 2 letartóztatás, neked egyszerűen egy kis tévedés? Mellesleg $6 millió került ez a tévedésed. Drága tévedés volt, na és aztán... És az is tévedés volt, hogy azt mondtad, Teréz anya és az összes többi apáca csak a csúfsága miatt lett apáca. Láttál te valaha szép apácát? Gondolj, amit akarsz, de miért kell ezt kimondani? Halálra dolgozom magam, érted? Azért, hogy az álmaid valóra váljanak. Erre te szépen mindent lehúzol a klozeton. Szerinted ez az, amiről álmodtam? Mégis mit tudsz te rólam valójában? Neked csak az számít, hogy megszed magad rajtam. Én más vagyok, Arlene. Teszek a pénzre. Tényleg? Térjünk rá vissza, amikor elszegényedtél, és ahogy most állsz, ez nincs is olyan messze. Nem ennél valamit? Tojást, vagy szendvicset, vagy sose ki neked egy szelet húst? Nem kell. Szervusz, Peci, ezt nekem hoztad? Gyönyörű, nem igaz? De nem a tiéd, hanem a tiéd. Egy imádottól kaptad. Én? Na, egy kis bort? Köszönöm, Marinak hívják a hölgyet. Kedves tőle. Elolvastad a kártyát? No, ha már egy órát ücsörögtek nálam, behívtam őket, hogy ne az utcán várjanak. Hogy vagy? Le vagyok lombozódva. Menjenek a francba, ha nincs humorérzékük. Nem viccnek szántam. Egek, 28 üzenetünk van. Kikúnyolni az alapítványt, amely mindennek... Na de képzel! Én akkor most ledőlök egy kicsit. Ha Niki betoppanna, küld fel. I would shine just like a million suns if you just let me, baby. All the stars point me to you, and lately they just drive me crazy. Megcsináltam. Our universe can be so cruel, so baby, baby, be my lady. Just like a million suns if you just love me, baby. Az van. Hajrá, folytás! Szeva! Milyen nagy helyzet? Mi a helyzet? Fantasztikus volt! Gratulál! Anyád mit szólt hozzá? Hát először magán kívül volt, de aztán viszonylag hamar lehiggadt. Zsír. Jameson. Jason O'Malley egy legenda, mondd mégis, mit képzelsz te magadról? Ups. Ups. És mindez csak azért, hogy nevetségessé tehesd a kívánságteljesítő alapítványt? Nem értelek titeket. Nem gúnyolottam. Elég! Dylan, imádkozom érted. Mindannyian imádkozunk érted. Imádkoztok, hogy dughasson? Ez igazán nagyon rendes tőletek. Azért imádkozunk, hogy ne engedj a sátán kísértésének, hanem fordulj Krisztus felé, és találd meg az utat az Úrhoz. Nem hiszek a sátánban, és Istenben sem igazán. Isten káromló! Ez meghibbant.
Imádkozni fogok, hogy ne kerülj a pokolra. Nincs pokol, nincs mennyország, nincs feltámadás. Ez az egész csak egy mese, amit valamikor régen talált ki valaki. Aki nem hisz az Úrban, kirekeztik a mennyekből, és a pokol tüzére kerül, hogy megtisztuljék. Majdnem vonzó vagy, amikor dühöngesz. Kapás! Ráakadt? Rá! Húzd ki! A súlyából ítél, de jó nagy! Ne kapkodj, fáraszt ki! Megvan? Megvan! Bizonyám! Bizonyám! Jól van! Ügyes vagy! Ez hatalmas! Szép! Apu! Apa! Apa! Mit keresel a vízben? Gyere ki! Gyere ki! Apu! Apu! Jól van, jól van. Semmi baj, kicsikém. Nyugodj meg. Lélegezz mélyeket. Kutya bajod? Csak meghalok. Egek. Jól beverted a fejedet. A szent fazék ütött le? Elájultál, édesem. Megint nőtt a tumor. Nyomja az ereket, így rosszabb a vérkeringés. Ez elég rossz hír. Igen, sajnos az. Ez újabb kemoterápiát jelent. Ebben a stádiumban a kemoterápia többet árt, mint amennyit segíthetne. Sugárzás? Nem kaphatsz több sugárkezelést. Te is tudod. Vagyis nincs mit tenni, csak várjam a halált. Dylan, tudtuk, hogy eljutunk idáig. Ha módonban állna, segíteni rajtad. Bármit megtennék, hogy megmentselek. Bármit. Anyu, kérlek, hagyj minket egy kicsit kettesben. Itt sem vagyok. A folyosón leszek. Rendben? Mennyi időm van még? Sajnos nem tudom. Kb. Hát, a tudomány sem mindenható, de elszántsággal, akarattal és hittel néha csodákra képes az ember. Tapasztaltam. Mellébeszélés. Időt kell nyernem. Szeretném megélni az idei karácsonyt és az új évet. Randizni akarok Nikivel. Mint minden férfi. Legalább hadd próbáljam meg. Energiapazarlás. Talán itt az ideje, hogy elgondolkodj a következő életeden. Viccel. Orvos létére hisz ebben a baromságban? Igen. Én hiszek. Hát én nem. Van valami vesztenivalód? Akkor is lesz még egy karácsonyom. Tesz rá egy 100-ast. Nem fogadok ellened. Jó, de akkor legalább adjon kölcsön egy 100-ast. Megadom. Karácsonykor visszakapja. Áll az alku. Kösz. Vacsorázni vinnék egy hölgyet. Tud ajánlani egy jó éttermet? Hogyne? Menjetek a tenger gyümölcsébe, isteni hely. Hivatkozz rám.
Halló? Rendben. Már is. A 16 éves pennsylvániai Dylan Jamison alaposan feladta ma a leckét a Kívánság Teljesítő Alapítvány munkatársainak. Az volt az utolsó kívánsága, hogy horgászni mehessen Jason O'Malleyvel, a híres futballsztárral, ám de ezt az óhaját hirtelen megváltoztatta. Plusz végre rájöttem, hogy mi is az, amire valójában vágyom. Az én kívánságom az, hogy eltölthessek egy hétvégét kettesben Nikki Sinclairrel. Miss Sinclair menedzsere azt mondta, hogy a topmodell egy fotózáson vesz részt, és most nem tud reagálni. Bill? Itt ismét a stúdió. Nem is tudom, mit fűzzek a hallottakhoz. Hogy már abba? Nem egy szokványos utolsó kívánság, az már egyszer biztos. Ez szörnyű drága. Egy kocsi árát ennénk itt el. Ezt nem engedhetjük meg magunknak. Anyu, én fizetek. Bőséges a választék. Szóval mit ennél? Rendben. Értem. Jó. Jó estét! Jó estét! Mit innának? Mit sikerült választaniuk? Egy jéghideg sört kérek. Bocsásson meg, de láthatnám az igazolványát? Sajnos a tárcám az irodámban maradt. Mindegy, úgysem rajongok a sörért. Kérem, hozzon nekünk egy üveg vörös bort. Igen, asszonyom. De aztán menőbor legyen ám. Nem valami gagyi szar. Köszönöm. Ha jó anya lennék, te most otthon pihennél. Bőven lesz még időm pihenni. Most ünnepelni akarok. Van erre pénzed? Az bíz csak rá. Aha. Textil szalvétánk van. Mikor láttál utoljára ilyet? Château Neuf de Pape, 85-ös. Szerintem prima bor. Ó, ő a főnök. Jó választás. Töltsön, kérem. Most rendelnek, vagy jöjjek vissza egy kicsit később? Már is mondom, mit szeretnénk. Hozzon kérem egy rákkoktélt, egy osztrigatálat, aztán nekem egy homárt spárgával, a hölgynek pedig langusztát, fokhagymás bormártásban, vadrizssel. Remek választás. Csak az előétel többe kerül, mint a havi fizetésem. Nem választanál valami szerényebbet? Önök Emerson doktor vendégei. Tényleg? Klassz! Ebben az esetben figyeljen a hölgyre. Köszönöm, uram. Mindent megteszek. Igen. Prima. Örülök, uram. Köszönjük. Váljanak valóra az álmok. Biztos vagy benne, hogy nem szeretnél inkább valami mást? Valami teljesíthetőbbet? Miért kívánjak mást, mint amire igazán vágyom? Nem akarom, hogy csalódott legyél. Az lennék, ha meg sem próbálnám. Na hát. Állati jó, ugye? Életem legjobb bora. Kejsel, melyiket tartja a felnőtteknek szóló filmjei eddigi legjobbikának? Nehéz kérdés. Nagy a választék. Zavarok? Nem. Leülhetek? Hoztam neked valamit. Apád a 18. szülinapodra szánta. De egyet értene velem, hogy most kap meg. Kösz.
Jó, így jó. Ja. Isten éltessen. Bár csak veled lehetnék. De az Úrnak más tervei vannak. Tudom, hogy sosem beszélgettünk Istenről. Templomba se nagyon vittelek magammal. Nem tartottam fontosnak. De hiszem, hogy van élet a halál után. Én most ott vagyok. És jól érzem magam. Most is járok pecázni. A parton várlak. De ne siess, nem merj túl hamar jönni. Úgyis megvárlak. Szép életem volt. Óriás halakat fogtam. Sokat nevettem. Láttam Philadelphia világbajnoki kosármeccsét. Az igaz győzelmét is megnéztem volna, de ez akkor sem megy, ha 100 évig élek, szörnyű pancserek. A legjobb döntésem az volt, hogy elvettem anyádat. Egy jó tanács, hogyha fülig beleszeretsz egy nőbe, akkor is tégy meg érte mindent, ha úgy tűnik nincs esélyed. Azt vedd el, akit szeretsz. Imádd, akit elvettél. Kedveskedj neki, amikor a legkevésbé számít rá. És boldog leszel. Hidd el. Csá! Még valami. Szeretném, ha anyád nem maradna egyedül. Ha talál egy társat, légy megértő. Kuss már. Ha jó ember, tisztelt, ha nem dobd ki. És tudd, ha fizikailag nem is lehetek ott, mindig veled leszek. Baromság. Nem baromság. Még egy útravaló. Ha csak egyetlen dologra fogsz emlékezni, erre emlékezz. Ne! Francba! Ne húzd fel magad! Az Isten verje meg, fogd már be a szád! Mi a baj? Bekapta! Ez a rohadt videó bekapta a szalagot! Sajnálom! Nem fog menni, forduljunk vissza. Megcsinálod? Képtelenség. Meg fogod tenni? Arlene, az a szegény fiú haldoklik. Igen. És te lehetőséget kaptál arra, hogy boldoggá tedd, plusz megmentsd a karriered. Ne szúrd el. Hát, ebből kifogytam. Jó napot! Üdvözlöm, hogy van? Jól, a nevem Arlene. Ő pedig Niki és Alex a fényképésző. Örvendek. Nagyon örülök, a barátnőm. Jó napot, Niki Sinclair. Hálás vagyok, hogy eljöttek. Szívesen segítünk, ha tudunk. Nem innának valamit? Viszkit, ha van itthon. Mit szólna egy pohár borhoz? Nagyszerű. Hello, baby! Már hogy eljöttél? Tögös csaj vagy. Nem. Tök mindegy, hogy mi van rajtad, nem az a lényeg. Inkább legyél halálosan laza. Rick, kussolj már! Itt is van. Dylan, szia. Szia. Jól vagy? Jól. Kösz, hogy itt vagy. Tudod, épp a közelben volt dolgom. Klassz. Van kedved velem vacsorázni? Tudok egy helyet, itt a közelben, ahol tök jó a kaja. Hamar a lényegre térsz. Muszáj. Szívesen maradnék vacsorára, de sajnos ma még sok dolgom van. Elég váratlanul ért minket a kívánságod, és nagyon be van osztva az időnk. Azért még maradsz egy kicsit, ugye? Nézd, Dylan, csak miattad jöttek ide New Yorkból, és az út nagyon hosszú.
Nem csinálunk egy fotót? Álljatok csak oda egymás Jó. mellé. Gyerünk, pattanj mellé. Gyere. Így jó? Igen. Névjegykártyám van? Adom. Adok neked egy névjegykártyát. Rajta van az ügynökség telefonszáma, és ha New Yorkban leszel, hívd csak fel ezt a számot, és akkor majd összefuthatunk. Hát, úgy örülök, hogy találkoztunk. Vigyázz magadra. Köszönjük a vendéglátást. Köszönöm, hogy eljött. Viszlát. Nagyon sajnálom. Sajnos egy rohanás az életünk. Tudom, milyen az időhiány. Várjon, kikísérem. Köszönöm. Minden jót. De felejtsd el a csajt. Élőben nem is néz ki olyan jól. Ez jó nagy baromság. Az, és attól még nem érzi magát jobban, hogy ökörségeket mondasz neki. Szerintem baromi jó a csaj. Majd megdöglöttem, hogy hozzáérhessek. Még az illata is csodálatos volt. Én remegtek a lábaim. Felejtsd el, Nikit, és figyelj! Feltérképezzük a telepet, és 1000%-ig tudja, hogy Daniel Figgis, Katy Ryan és Michelle Floodwater is dugna vele. Katy Ryan iszonyú jó melle van, és ápolónő akar lenni. Én a helyedben tutira nem hagynám ki. És könnyű, Préda. Nekem nem könnyű Préda kell, hanem Niki. Alex néhány óra múlva nálad lesz a képekkel. Juttasd el őket az összes valamit is számítólaphoz, érted? Nehogy elszúrjátok a dolgot. Ennek címlapra kell kerülnie, Laura. Rendben. Fontos, úgyhogy intézd el. Köszi. Kérsz vizet? Tudom, hogy kiborultál. Megértem. Szegény gyerek. Az a fiú haldoklik, mi meg csalódást okoztunk. Dehogy. Örömet szereztünk. Fogd fel így. Mindenkinek ajánlhat. Te nem mondd meg nekem! Igen, elismerem. Hibát követtem el, és nagyon sajnálom. Leszarom, hogy nem sokára meghalsz. De ne menj az agyamra. Kísérteni foglak. Engem se hagy ki, öregem. Vegyük például New Yorkot. New Yorkba megyek. Benne vagyok, menjünk. Mikor indulunk? Nincs pénzem. Nekem van 55 dolcsim, ha az segít. Abból aztán nem jutunk messzire. És ha már New Yorkba megyek, eszem ágában sincs csóróskodni. Valamennyi pénzt én is össze tudnék szedni. És akkor még nem beszéltünk a Egy olcsóbb temetés... nem áll. Van jobb ötletetek? Szóval? Nagyon izgulok, ugyanis a következő filmben Jane Fonda Istenem! és Rack Stadzel lesz a partnerem. Itt bárki vehet műsoridőt. 50 dolcsi. És a képernyő fél órán át a tiéd. Csak egy 50-es. Meg egy-két pornósztár, öregem, és bang! Gazdag és híres leszel. És annyi csajod lehet, mint csillag az égen. Akkor vágjunk bele. De én egy pornósztárt sem ismerek. Attól még vehetünk fél óra műsoridőt, és elárverezünk pár cuccot, mint a 8-ason. Az a műsor gáz. Azért gáz, mert gagyi szarokat árulnak, de ha jó cuccokkal állunk ki, akkor buli lehet. Miket tudnál te összeszedni? 2 dedikált labdát, Niki autogramos fotóját, és... Van még egy csomó mindenem. Vállaljunk fűnyírást, kocsimosást, kutyasétáltatást, meg ehhez hasonlókat. Igen, és elvált hegykecicis magányos bigéknek is nyújthatnánk szexuális elsősegélyt. Feláldoznám magam. Erre sincs szükségem. És egy laszti, amit aláírt az Eagles. Azért biztos kapunk valamit. Ez komoly? Miért? Te mesélj el velem. Emlékeztek, amikor egy meccsen szarrá verték az Eagles-t, és mindenki hógolyóval dobálta a télapót? Állati jó volt. Te nem sajnáltad a télapót? Szar lehetett. Ne szívd merre. Hová álljunk? Itt az asztalnál jó lesz? Ott jó lesz, gyerekek, írtóhelyesek vagytok. Olyan gyönyörű vagy. Még sosem láttam ilyen csodás szép virágot. Neked rendeltem. Lila csodának hívják. Illik hozzá. Ne ficceregj, mert megszúrlak. Ne okozz neki fájdalmat. Inkább meghalni. Gyere, hadd vegyelek már el.
Menjünk. Hölgyem, jó férje leszek a lányának. Hozzám adja feleségül. Mindjárt megmondom, hogy mit adok én neki. Anya, ebből így sosem lesz esküvő. Várok rád az idők végezetéig. Ha csak el nem hagysz New York miatt. Ó, sosem foglak elhagyni. Gyere! Anya, ne várass imádlak! tovább! Legyen csodálatos ez a mai napotok! Úgy hallom, lecseréltek egy New York-i topmodellre. Így a csapat már csak lányokból áll. Van humora a srácnak. Ha most telefonálsz, megszerezheted magadnak ezt a dedikált Eagles lasztit potom $300. Gyűjtőknek ajánlom figyelmébe. A 91-es, vagyis az Eagles legjobb csapatáról beszélünk, olyan játékosokkal, mint Reggie White, Jerome Brown, Seth Joyner, csupa híresség. Kincs ez a labda. Legyen 200. Édesapám többet fizetett érte, de én odaadom ennyiért. Nem próbálkozunk meg valami mással? Ez nem kell senkinek, hogy tudnánk eladni a többit? A francba. Folytasd. Üdv! Ragad a távirányítód? Szörnyű bűztáraszt? Nem reménytelen, ne dobd ki. Vállaljuk, hogy csupán $50 megtisztítunk és szaktalanítunk bármilyen távirányítót. Ha negyed órán belül hívsz, megtisztítjuk a távirányítódat és lemossuk a kocsidat. Potom $100. Randy Nikivel? Beindultunk. Folytassuk. Ez az. Szóval, két felnőtteknek szóló videókazetta. Az egyik a klasszikus szépség és fergeteg, a másik a kedvencem, a domborulatok. A darabja $25, vagy együtt, csomagban csak 50. Srácok, egy pasi van a vonalban, aki megvenné a dedikált plastit 10 rongyért, és tök komolyan gondolja. Így jó lesz. A jobb kezedben engedd el. Dőj hátra. Nézd lefelé. Nézd le. Ez az. Most már alakul. Dögösen. Jó, most nézd rá. Kelts bennem vágyat. Hass az érzékeimre. Jó. Szia! 5 perc szünet. Hogy megy? Nézd meg a képeket. Na ne, csak ennyit csináltál? 2 órát késett. Iszonyatosan néz ki, ez valami rémes. Azt hittem, jó üzletet csinálok vele. Tévedtél. Hová megy? Hova a francba mész, Rocco? Valaki hívja fel nekem Árlént. Milyen anya lennék, ha engedném, hogy egyedül elmenj New Yorkba? Nem egyedül megyek, Slap és Ricky fog elkísérni. És ettől nyugodjak meg? Te viccelsz? Nem, szó sem lehet róla. New Yorkba utazom. És mi van, ha nem kapod meg a pénzt? Akkor gyalog megyek. Mondj áldást. Kösz, ámen. Tényleg azt hiszed, hogy randizni fog veled? Megértenéd, ha hallottad volna apát. Fejtsd ki. Azt mondta, nem hitte, hogy van esélye, amikor randira hívott, de akkor is megpróbálta, és élete legjobb döntése volt. Ezt mondta? Azt. Mi? Na ne! Szevasz, kis öreg. Mi újság? Semmi. A labdámért jöttem. Évek óta keresek egy ilyet, és most megvan. Maga volt? Én. Ez itt az Omni Hotel címe. Fizetem a szobát. Ez pedig a többi költségre.
Az enyém? Köszönöm. Azzal köszönj meg, hogy jól érzed magad. Nem fogadhatjuk el. Ugyan, Karen, dehogy is nem. Nem vitatkozom. Ne csináld már. Légy szíves. Dylan, én nem akarom, hogy egy egész vagyonnal a zsebedben mászkálj New Yorkban. Ki tudja, mi történhet veled. Csupa jó. Ne hülyéskedj. Anyu, a legrosszabb esetben lelőnek, így gyors és kegyes halálom lesz. Állati nagy gáz, mi? Nem akarsz tévét nézni? Nem. Akkor fogd a vacsorádat és menj fel olvasni. De prontó vagy. Anyu! Köszönjük. Jól esik, hogy segíteni akar, de nem helyeselhetem, hogy egy kötek pénzt nyom a fiam kezébe, és arra biztatja, hogy menjen New Yorkba, keresse meg azt a topmodellt, és szórakozzon. Kérem, tegye el. Nem. A labdát megvettem. Majd valamikor érte jövök. Viszlát. Sprintel? Szinte lehetetlen utolérni, de mégis. Hátulról letámadták. Megvan. Szeretem, amikor ezt csinálod. Mit? A hátulról? Nem, de... Ha átölelsz, és így tartasz a karodban, biztonságot nyújtasz. Sosem engedlek el. Ígérd meg. Becsület szóra. Összeházasodunk. Iszonyú sok gyerekünk lesz. És együtt törekszünk meg. Hogy repül az idő, nem? Mintha csak tegnap hívtál volna fel New Yorkból, hogy ne kössük le magunkat. Berúgtam és fejreálltam Bobby kocsijával. Tiszta agyvelő volt a 40-es út. Hogy őszinte legyek, nekem ez pontosan olyan, mint Philadelphia. Mondjuk a szag nem olyan vészes. Mert a Rangers nem rontja itt a levegőt. Kussolj már! Meg sem érkeztünk, de miattad mindjárt agyonvernek minket. Nyaljátok ki, fiúk! Siess! Már! Anya! Beszarok! Hát, itt él. Gyertek! Tűnés! Hey. Hova megy? A miénk volt! Ez legyúlta. Na jó, itt egy másik. Jöttök? Dylan! És hová megyünk? Az Omni Motelbe. Az Omni az egy hotel. Hotel, mi köztük a különbség? Majd meglátjátok. Nem csípem ezt a várost. Hé, elvisz minket egy striptease bárba? Oda megyünk, ahová akarjátok. Olyan ismerősek vagytok, egy rockbandában játszotok? Dehogy is! Valahol már láttalak titeket. Az egyik tévécsatornán. A kívánság műsorban. Még New Yorkban is ismernek téged. Nem csoda. Az újságok címlapján vagy. Muti! Uramisten! Hihetetlen! Híres lettél, öreg! Hát ez őrület. Tök baró! Én is címlapra akarok kerülni. Semmi esélyed! Menj már! Nem rossz hely! Aztán mulassatok jól. Hé! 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 Állj már meg! Állj meg az istenit! Mi bajod? Mi a fene folyik itt? Bedragoztál? Jól vagy, Dylan? Ezek itt hülyét csinálnak belőlem. Gyere, menjünk be, jó? Remek ötlet.
Hello, Mr. Jameson. Isten hozta nálunk. A fürdőszoba, a bár, tévé, és ott a másik hálószoba. Ez hotelszoba 2 hálóval. Ez lakosztály. Tényleg? Ugye ti eddig még nem jártatok New Yorkban? Nem, még sohasem. Uraim, ez a legcsodálatosabb város. Ha bármire szükségetek van, csak szóljatok. Hol egy striptease bár? Azt képzeled, hogy beengednének? Ajánlom az kint. Mondjátok, hogy Edson küldött. Ez tök komoly. Megmondtam, nincs lehetetlen. Akkor... köszönjük. Nagyon hálás vagyok. És a helyetekben nem mászkálnék ennyi pénzzel. Mutatom, hogy működik a széf. Nem lehet ördöngőség, rá fogunk jönni. Uraim, jó mulatást. Imádom ezt a fószert. Vegyük nyakunkba a város. Várjunk! Hová rohansz? Most kaptuk meg egy striptease bár címét. Mi az, hogy hová rohanok? Ne tököljük, menjünk már! De hol van Dylan? Jól vagy? Jól. Még ne. Most még ne. Mi lesz, indulhatunk? Hulla. Fáradt vagyok. Pihennem kell. Maradunk? Igen, de nem. Ti csak menjetek. Én ledőlök. Oké. Na jó. Szia. Ja. Tényleg elég szarul nézel ki. Niki, nem kéne annyit innod. Pia nélkül nem tudok aludni. Az nem alvás, hogy kiütöd magad. Nem kéne orvoshoz fordulnod? Fektesselek be egy klinikára, bármiben segítek, csak szólj, de most egy darabig ne dolgozz. Nem akarok szabadságra menni. De így nem dolgoznak veled. Akkor győzd meg őket, hogy kutya bajom. Én a saját munkámat jól végzem, úgyhogy ne kritizálj. Tudod, Niki, sok ügyfelem van. Nálad hálásabbak. Velük könnyebb dolgozni. Azt akarod mondani, hogy menjek a francba? Ha nem állsz talpra, akkor igen. Rövid az élet, erre nincs szükségem. Rendben van. Rám fér egy kis pihenés. Elnézést! Úristen! Kopogtam, de aztán rájöttem, hogy úgysem fogja meghallani. Majdnem infarktust kaptam. Nagyon sajnálom. Mindig heavy metalra olvas. Utálom a csendet. Jól van? Cseppet sem vagyok jól. Már hívnia kellett volna. Miért? Sosem bocsátom meg magamnak, ha történik vele valami. Kérem, Nem is kérem. tudom, hogy... Figyeljen rám. Dylannek nincs sok ideje. Haldoklik. Az utolsó időszak, hadd legyen szép. Ugye nincs gyereke? Nincs. Olyan csend van, amikor nincs itt.
Atlantic Citybe. Állod az utat, én benne vagyok. Kizárt, hogy most Atlantic Citybe menjünk. Akkor ugorjunk át Mexikóba. Honnan van ilyen sok pénzetek, fiúk? Hát van egy saját tévésünk Philadelphiában. Szóval híres srácok vagytok. Tulajdonképpen nem mi vagyunk híresek, hanem a haverunk Dylan. Megmutassam, ő az a srác, aki weekendezni akar Nikivel. Szívdöglesztő. Helyes srác, mi? Nagyon. Ha Nikinek nem kell, itt vagyok én. Úgy megkefélem, hogy józni fognak a szemeim. Én is beszállok. Anyám! Hívd fel! Mi? Csak hívd fel! Hívd már fel! Jó, de nem tudom a számot. Én sem tudom. Akkor mit csináljunk? Hívd fel a tudakozót. Jól van, hívom. Mi is a hotel neve? Omni Hotel. Az Omni Hotel számát kérem. Majd én elintézem. Halló? Szevasz! Szia, Dylan! Figyelj csak, itt vagyunk a skinben. Kapd össze magad és gyere ide. Más dolgom van. Tessék, milyen dolgod van? No ne, add a telefont. Dylan! Dylan, vonzol csak ide azt a nagy csontos seggedet! Két lélegzetelállító csajjal ülünk itt, és mind a kettő veled akar kefélni. Egyszerre! Igen, persze. Komolyan, öregem, nem hűlök! Láttak a tévében, és oda vannak érted. Gyere már! A Slapet. Beszélj vele. Szia, Dylan! Szia! És jó szórakozást. Átadnád Slapnek a telefont? Lökjed, haver! Madison 24, jegyezd meg ezt a címet. Fél óra múlva ott leszek. Ne hülyéskedj már, Dylan! Gyere ide, és megesküszöm rá, hogy egy pillanat alatt elfelejted Nikit. Nem lehet, Slap. Maradj, ha akarsz, én megyek. Ne csináld! Mi van, mi a pálya? Az van, hogy húznunk kell. Bocs, sajnáljuk, hölgyeim. Szólít a kötelesség. Maradnánk, de mennünk kell. Viszlát. Nem. Amber, mit szólnál még egy asztaltánchoz? Mi olyan sürgős le? Gyere, indulnunk kell. Adj még 5 percet. Csak 5 perc, aztán mehetünk. Slap, van még pénz nálad? Nálam nincsen. Ilyen gyorsan sikerült elvernünk $800? Atya úristen. Ezt nevezem. Olyan nincs. Amber, mit szólnál, ha ezt most visszakérném? Nem. Amber, nem már. Haverommal egy kisebb vagyont költöttünk rátok. Csak annyit kérnék vissza, hogy a taxit kifizethessem. Felejtsd el! Mi ez a váltás? Velünk dumálsz. Na jó, csak egy 20-as. Árni! Most már tényleg mennünk kell. Rendben van. Csapos emberek! Árni! Ezt nem hiszem el! Neztek! Ezt úgysem ússzátok meg! Árni! 2. Teljesül a kívánsága? Ez ugye magácska? Nem. Itt a visszajáró!
Jól vagy? Freeman. Ahhoz képest elég szarul festesz. Mennem kell. Ó, várj. Gyere. Gyere. Pihenj. Lélegezz mélyeket. Tessék. Kösz. Ugye tudod, hogy nem véletlen? Micsoda? Hát az, hogy most itt vagy. Jaj, ne. Mi van? Mióta New Yorkba jöttem, csupa ijesztő dolog történik velem. Rám mosolygott egy halott nő, ráadásul mindenütt a halott apámat látom, és most meg egy maskarás őrülttel beszélgetek. Nem kell félni a haláltól. Szóval látott a tévében. Nincs televízió. Akkor az újságban. Én nem olvasok újságot. Miből jött rá? Nyilvánvaló. Új utakra léptél. Ez egy izgalmas időszak. De nem nekem. Szerintem ez egy rémálom. Én még élni akarok. Ki akar meghalni? De ez a sorsunk. Aztán ki tudja, hányszor újjászületünk. Ez baromság. Meghalok és elrohadok és... Maga valami Hare Krishnás fószer? Nincs tamburindobom. Tessék. Ez meg mi? Síva. Ő adja és veszi el az életet. Elég ijesztő figura. Az a pusztító oldala. Fordítsd meg. Ki ez a csaj? Parvati, a felesége. Síva erejét kettőjük szerelme adja. Ez szép. Megtarthatom? Nem. Szóval csak el akar adni valamit? Fiatal vagy ahhoz, hogy kiábrándult légy. Maga meg öreg, hogy ne legyen. Elviheted. Azzal a feltétellel, hogy átadod valakinek, mielőtt elmész. 300 éve jár kézről kézre, ne szakítsd meg a láncot. A halál terhével a vállunkon születünk meg, de a többség úgy él, mintha a halál nem is létezne. Felkészületlenül éri őket a vége, és mint te, harcolnak ellene. Születésedkor sírsz, a világ viszont boldog. Amikor meghalsz, a világ zokog, te viszont boldog vagy. Megyek. Azt hiszem, már vár téged. Ki? Édesapád. Nem apámat láttam, és nem hiszek a túlvilágban. Együtt dolgoztam Earl Hugával egy üzemtitkárságán. A sógornőm vakrandit szervezett. Ahogy beléptem a bárba, rögtön tudtam, hogy a férfiak közül melyik ő. Nagyon jóképű volt. És a mosolya beragyogta a bárt. Ragyogott tőle az egész város. El akartunk költözni, de Earlnek az volt a legfontosabb, hogy legyen pénzünk Dylan tanítatására, így aztán itt maradtunk. Apám egy ohio-i acélműnél volt. Tényleg? Igen. Pár nyáron dolgoztam vele. Iszonyúan nehéz munka volt. Amiből én élek, a szórakozás. Néha, amikor kijövök ide, még Earl hangját is hallom. Szevasztok! Ciao. Hol voltál? Nem tudom. Jól vagy? Jól, csak
Csak elég nagy esélyem van arra, hogy totálisan be fogok csavarodni. Megtörtént. Kihagytál 2 bombajú csajt ezért a gazért. Nem bánom. Jó napot, miben segíthetek? Hello, futárszolgálat. Gőzöd sincs, hogy mit hagytál ki. Gyerünk. Én nem akarok csajozni. Jó, elég lett volna, ha kufircolsz velük egyet. Tényleg meghibbantál. Jézusom. Üdv szépségeim. Hallgass. Fogd már vissza magad, jó? Oké. Hello. Nikinek hoztuk. Értem. Tegyétek oda az asztalra. Személyesen kéne neki átadnunk. Hogy én ezt már hányszor hallottam? De más kategória. Tegyétek le a virágot oda az asztalra. Biztosan telefonálni fog, hogy megköszönje, minden jót. Mi az otthoni címe? Csendet kérek! Már is. Brianna! Menj, te következel, szépségem, hajrá, ügyes légy. Ön félreérti a helyzetet, ez fontos. Biztosra veszem. De nem fontosabb, mint hogy megtartsam a munkámat. Oké. Tudja, ez kicsoda? Mamma mia. A kívánságos rác. Az utolsó kívánságot pont rá kell pazarolni. Legyen szíves. Ha tudnád, amit én tudom, érted? Én meg tudom, amit tudok, érti? Jaj, kicsikém, de meg fogod te ezt bánni. Szépen kérem. Segítsen, jó? Ez egy szívtelen teremtés, de én nem mondtam semmit. Kérem. A lakcímét nem árulhatom el, de tudjátok, hol van a Klub 61? Menjetek oda ma este. Az az érzésem, hogy ott lesz. De korán menjetek. Rémes, ha bepiál. Sok sikert. Kösz. Nagyon kedves. Köszönöm. Viszlát! A fiam Dylan Thomasról kapta a nevét. Nem úsztam a boldogságban, hogy a gyermekem egy alkoholista nevét fogja viselni, de... Nem csoda. Earl így akarta, és... bosszant, amikor azt hiszik, hogy egy hülye énekesről kapta a nevét. Ma éjjel nincs köd. Nincs. Az ott nem a baseballos Derek Jeter. Nehogy előtte találja meg Nikit. Ugyan esélye sincs Dylannel szemben. Szerintem azért ne kockáztassunk. Hello. Kopd le. Niki már itt van? Mondom, tűnés. Szerintem találunk valami megoldást. Viktor! Szervesztessünk, velem van. Köszönöm. Hölgyeim? 2-szer annyit adok, mint ő. Adsz 200 dolcsit. Igen. Hé, diszkrétebben. Tessék. Kösz. Oké. Hé, igazolvány? Adtam $200. Van nálad igazolvány? Igen, van. Mi ez? Az a srácot Niki mellett. Én vagyok. Megáll az ész. Most már beengedsz? De húzd be a satyid, és ne csinálj balhét, mert ha igen, véged van. Mindenképpen végem van. Ne haragudj. Ők is jöhetnek? Sajnálom, de nem. No, ne. Hé, haldokolsz? Nem. De fogsz, ha nem dugulsz el. Nincs szükséged erre a 2 majomra. Na menj. Sok sikert! Ne hozz ránk szégyent! Úgy éljek. Saint-Tropezban egyetlen éjszak alatt $20,000 költöttem el. Pezsgőre. Akinek elég pénze van, az vagyonokat költhet a barátaira. Mit szólsz hozzá? Lenyűgöző. New Yorkba jöttem. Azt látom. Menj haza. Anyuci már nagyon oda van. A te anyucid van oda, értem. Nem tudom lerázni. Ráérsz? Szia! Ez most komoly? Igen, dögunalmas vagy. Pezsgőztesd a barátaidat. Végül is. A fotókon jobban festesz. Ez is egy úriember. Szétrúgjam a seggét? Elég lesz, ha most szépen hazamész. Előbb adj egy esélyt. Figyelj,
Te tényleg nagyon helyes srác vagy. Biztos, hogy ott, ahol laksz, több tucat lány is szívesen randevúzna veled. Csak hogy én veled akarok lenni. Dylan, mennyi időd van még hátra? Van jelentősége? A maradék életedet nem kellene rám pazarolnod. Nem pazarlás. Én belét szerettem. Te csak egy álomképért rajongsz, aminek semmi köze hozzám, ez nem szerelem. De az lehet. Csak adj esélyt. Szörnyű vagyok, kérdezd meg bárkit. Nem hiszem el. Nézd, nem akarlak megbántani, de te nem lehetsz belém szerelmes. De akkor is az vagyok. Tudod, milyen szerelmesnek lenni? Te tudod? Tudtam. Egyszer. De elhagytam őt. Mindezért. Van egy partszakasz, ahová apa vitt el. Napokon át lehet ott úgy sétálgatni, hogy csak a hullámokat hallod és a madarakat. Még egyszer elmegyek oda. Te nem kísérnél el? Írtó édes vagy. De nagyon kellemetlen helyzetbe hozol. Én most alkalmatlan vagyok mindenre. Kérlek, menj haza. Értelek, azt hittem, csak én haldoklom. Vigyázz magadra. Menjünk vissza a skinbe. Na persze, és rogassuk szét a seggünket. Már másik lányok vannak. Te totál meghibbantál. Nem azért jöttünk ide, hogy úgy éljünk, mint aki nem sokára meghal. Ne sürgesd a halált. Hey, Dylan! Sikerült! Itt van! Igen. És? Dylan, hová megyünk? Haza. Mi? New Yorkban vagyunk, gyerünk szórakozni. Ne. Nézd! Sajnálom, hogy csalódtál, de mit vártál? A topmodellek azok csak magukkal vannak elfoglalva. Már az is nagy szó, hogy beugrott hozzátok. És még engem hülyézel le. Semmi baj. Ülj le. Jól vagy? Az Istenit. Még sosem láttam ilyen csodaszép virágot. Neked rendeltem. Lila csodának hívják. Illik hozzád. Vigyázz, mert megszúrlak. Ne okozz neki fájdalmat. Inkább meghalni. Gyere, hadd vegyelek már el. Menjünk. Oké. Hölgyem, jó férje leszek a lánynak. Hozzám adja feleségül. Mindjárt megmondom, hogy mit adok én neked. Anya! Gyere. Menjünk. Ne váradj. Anya, imádlak. Gyere már. Legyen csodálatos ez a mai napod. Az lesz. Figyelj, biztos nem akarsz egy taxit? Nem, mindjárt ott vagyunk. De van még egy csomó pénzünk, akár egy limuzint is bérelhetnénk. Igazad van. Menjünk a skinbe. Öreg, mi van? Akad a lemez? Én egy őrült bulit akarok. Még egy utolsó gigabanzájt. Jó, striptease táncos nőkkel. Vagy szervezzük meg a temetésemet. Oda is hívhatunk striptease táncos nőket. Te beteg vagy. Oda ne. Ne vonja el semmi a figyelmemet, ha esetleg valaki búcsúzóul szép dolgokat mond róla. Egek. Hésekfejek, hol a pénzünk? Tőlük egy árva centet sem kaptok. Maradj már csöndben. Mitől ilyen bátor ez a majom? Nézd rá, szereti, ha összeverik. Hagyjátok békén, van elég baja. Lesz még több Velek is. mi akartok? Ha? Gyertek! Gyertek! Na, Dylan! Gyerünk! Majd én elintézem. Mit keresed a bajt? Gyere csak! Maradj már nyugta, hogy betöröm a képed! Félek tőle! Hol a pénzünk? Dylan, ne! Hol a pénzünk? A pénzt! Add ide, amit lenyúltatok! Várj, Dylan! Jézusom! Mi van veled? Anyám, ebből mindenütt folyik a vér. Én nem bántottam. Nem fogok gyáva nyúlként megdögleni. Ha a pénzem kell, öljetek meg!
Bocs, de tényleg tartozunk nekik. Mi? Az volt, hogy a striptease bárban elfogyott a pénzünk, de kellett volna valamennyi taxira. Visszavettünk pár dolcsit. Francba. Na, mi lesz? Sajnálom. A Jackie is ki kell tisztítani. Jó. Csupa vér. Tessék. Na, most ő is. ezért én is így gondoltam. A bárt meg nagy ívben kerüljétek el! Még valami? Gyagyáskölytök. Jól vagy? Nincs bajod? Szerintem menjünk haza. Jó ötlet. Srácok! Fuvar? Elvinne Marcus Hookba. Hová? Marcus Hook egy kisváros Philadelphia mellett. Persze, ha van rá pénzetek. Gyertek. Na, pattanj, Dylan, indulunk. Menjünk. Nem kéne ezt művelned magaddal. Még nincs itt a te időd. Mi a csodáról beszélsz? Arról, hogy gyönyörű nagymama leszel. Fölvett szívtál. Nyisd ki a szád. Van egy meglepim. De nem alackodj. Jó reggelt! Kicsim, jobban vagy? Lehet. Hogy kerültem ide? Taxival hapsik el. Szarul festesz. Köszi. Aludd ki magad. Miattam ne aggódj, neked kell most sokat pihenned. Pihentem. Most dolgom van. Dylan, maradj nyugton. Még meg kell szerveznem a temetésemet. Szívem. Rendben. Jó feküdni. Az Síva. Hol hallottál Síváról? Hisz ebben az egészben. Mi van, Doki? Lehívnak a pályáról? Hát, Dylan, nem sokára a teljes keringési rendszered összeomlik. Vagy megáll a szíved. Sajnálom, hogy ezt kell mondanom, de mindig őszinte voltam veled. Szia! Szia! Bejöhetek? Persze. Elugrom a büfébe egy kávéért.
Gyertek, fiúk, meghívlak titeket egy sütire. Gyertek. Sajnálom. Gondolom nagyon utálsz. Butaság. Sosem tudnálak utálni. Szeretlek. És életem végéig szeretni foglak. Olyan kedves fiú vagy. És jóképű. Ha 10 évvel több lennél. Hulla lennék. Bocsáss meg. Kocsival jöttél? Hová mész? Kocsikázni. Dylan? Anyu. Anyu. Hadd menjek. Kérlek. Nagyon szeretlek. Hagyd még én téged. Vigyázok rá. Ajánlom is. Hát te? Oda hát találkozunk. Hová mész? Becázni. Megcsinálta! Mi van? Mégis eljöttél. Felrázott valaki. Ilyennek képzelem a mennyországot. Ez álomszép. Jó peca idő van. Remélem szereted a halat. Oh. Jól vagy? Minden rendben. Megvan. Megvan! Ne! Jól vagy? Vedd át, fogd meg! Ne, nekem ez nem megy! Jézusom! Egy bánát fogtál! Egy kis túlzással, igen. Óriási! Tekerd a zsinort, nehogy meglépjen! Nem megy ez sehová! Húzz! Gyere szépen anyucihoz! Elszakítja! Nem! Ez életem legszebb napja. Nekem is. Teljesüljön egyszer, amit te kívánsz. Már teljesült. Ezt neked adom. Na hát. Ez csodálatos. Honnan van? Egy flugos fószertől. Kedves a mosolyod.
ez álom, sose ébredjek fel. Au. Valóság. Nyugi. Még az éjszaka. Csíp meg még egyszer. Dylan. Nem tudta volna diszkrétebbé tenni a mosolyát? Próbáltuk. Nem sikerült. Még sose láttam ilyen esetet. Figyelj csak, nem most. Az előbb levegőt vett. Hülye vagy. Hiányozni fogsz. Szeretlek, Dylan. Foglalj nekem is egy helyet. Rossz nélküled. Tudom, hogy magaddal akartad vinni a pecabotot. Kerestük, de nem találtuk meg. De ha meg lesz, ígérem, hogy utánad fogom vinni. Szeretlek. Jól van. Karen. Már vártalak. Tényleg te vagy? Kit vártál? Egy top modellt? Ha? Gyere. Hiányoztál. Te is nekem. Láttalak New Yorkban. Miről beszélsz? Szép zsákmányemet. Ugye? Elégedett is vagyok magammal. Na, jössz? Apu? Igen? Honnan tudjuk, hogy ez nem álom? Nem tudjuk. Nem is fogjuk. Gyerünk! Remek peca idő van. Készülj fel rá, hogy ma jó fogás lesz. If it was my last day on earth, treat it like my first, go out the way I came in. So innocent, so pure, with no thoughts of insecurity. Live life to the fullest, be what I wanna be.
Last day on earth, I tell my mama don't cry. See my daddy in paradise, where the blind can see, the mute can talk, the cripple can walk. But for now, heaven's in New York. Heaven's in New York. First thing I do is go back in time. Take the Twin Tower, put it back in the skyline. Tell my girl two wrongs, still don't make it right. Make love for the last time under the candlelights. Pick up my homies, hit the gentleman club. After that, hit a pub, reminisce on the high school days. Man, I sucked as a quarterback. Remember getting sacked, man, I almost broke my back. If it was my last day on earth, treat it like my first. Go out the way I came in. So innocent, so pure, with no thoughts of insecurity. Live life to the fullest, be what I wanna be. Last day on earth, I tell my girl don't cry. With my daddy in paradise, where the blind can see, the mute can talk, the cripple can walk. But for now, heaven's in New York. Heaven's in New York. I tell a man, get a people a tax break. Kids stop shooting, I can't sing it no more way. I can't take the money with me, so I caught a movie. Favorite actress, Angelina Jolie. Favorite singer got to be Marley. Turn up the bass and move to this tiny. I can't go without reading my daughter bedtime story. The heavens is calling. If it was my last day on earth, treat it like my first. Go out the way I came in. So innocent, so pure, with no thoughts of insecurity. Live life to the fullest, be what I wanna be. Last day on earth, tell my homies don't cry. With my dad in paradise, where the blind can see, the mute can talk, the cripple can walk. But for now, heaven's in New York. Heaven's in New York. Welcome to New York City. Even though I walked through the valley of the shadow of death, I fell over here. For you are with me. Tell my loved ones, please don't cry. Cause if doves can fly, so can I. If it was my last day on earth, treat it like my first. Go out the way I came in. So innocent, so pure, with no thoughts of insecurity. Live life to the fullest, be what I wanna be. Last day on earth, tell my homies don't try. With my dad in paradise, where the blind can see, the mute can talk, the cripple can walk. For now, heaven's in New York. Heaven's in New York. Can fly, so can I. If it was my last day on earth, treat it like my first. Go out the way I came in. So innocent, so pure, with no thoughts of insecurity. Live life to the fullest, be what I wanna be. Last day on earth, tell my homies don't try. With my dad in paradise, where the blind can see, the mute can talk, the cripple can walk. But for now, heaven's in New York. Heaven's in New York. Where the blind can see, the mute can talk, the cripple can walk. But for now, heaven's in New York.
Heaven's in New York. Heaven's in New York. Heaven's in New York. Heaven's in New York. Welcome to New York City. Heaven's in New York.